Jó, rendben. Akkor el is kezdjük. Tehát köszönöm szépen mindenkinek, aki belépett és részt vesz ezen a mai kis tömör szösszeneten. Ebbe a témába is már nagyon-nagyon bővülnek az információk, mind nemzetközi jó praktikák alapján, illetve a saját repertoárunk is bővül, ezért úgy gondoltuk, hogy egy ilyen kis ismeretterjesztő anyaggal mi is ki szeretnénk terjeszteni az érdeklődőknek a látókörét, ismereteit, tehát a mai nap témája a threat hunting és az elemzés historikus adatokon. Jó magamról annyit, hogy Luther Tibornak hívnak, és a Blackcell Kft-nél dolgozok, mint SOC manager, így nagyon sok IT-biztonsággal kapcsolatos, mind hálózati védelmi, mind végpontvédelmi, illetve egyéb más termékkel, illetve megoldással kerülök kapcsolatba. Ezért a mai nap úgy zajlana, hogy az első egyharmada lenne egy ilyen hagyományos prezentációs rész, és a második kétharmadában pedig technikai demóval szeretném bemutatni azt, hogy gyakorlatilag milyen alapjai vannak a threat huntingnak, és milyen toolok tudnak hozzájárulni a historikus elemzéshez. Tehát először tisztázzuk azt, hogy mi is az a threat hunting. Maga ez a threat hunting, a fenyegetés vadászat, egy gyakorlatilag nem régebben kialakult fogalomkör, illetve informatikai biztonsági tevékenység, de én inkább úgy mondanám, hogy kialakulóban lévő, hisz a jó praktikák, illetve az ehhez kapcsolódó toolok most vannak elterjedőben, illetve zajlanak mind nyílt forráskódú, mind egyéb gyártótól származó fejlesztések. Viszont a lényege ennek a proaktív, illetve folyamatszintű tevékenységnek az, hogy azokat az IT, illetve OT infrastruktúrát érő rosszindulatú tevékenységet azonosítsuk, amelyek valahogyan átjutottak a meglévő IT-védelmi rendszereinken, a határvédelmen, a végpontvédelmen, stb. Itt ki van emelve igazából az OT. Itt az OT az Operational Technology-t jelenti, ami javarészt azokra a szervezetekre vagy infrastruktúrákra vonatkozik, ahol valamilyen ipari vezérlő vagy ipari vezérlőkből álló rendszer áll fent, és ez egybe van az IT rendszerre, vagy jó esetben külön van választva. Amit nagyon fontos igazából ezzel kapcsolatban tisztázni, hogy ez folyamatszintű fenyegetésvadászat, legalábbis jó esetben. Nyilván ilyen tevékenységet lehet végezni eseti szinten, de a folyamatszintű az, ami gyakorlatilag az IT-biztonsági érettségi szintjét egy szervezetnek, egy vállalatnak magasabb szintre tudja emelni. Tehát a fenyegetések átjutottak a védelmi rendszeren, nem látjuk, de tudjuk, hogy ott vannak. Ez nagyon sokszor elhangzik, ez a feltevés. Ez alapján maga a threat hunting mind folyamat hipotéziseken alapszik. Ezeket a hipotéziseket, ezeket mi állítjuk fel valamilyen szempontrendszer, vagy gyakorlatilag kitaláció alapján, melyeket a meglévő technológiáinkkal, illetve az ismereteink alapján validálunk, vagy nagyon jó esetben egy dedikált csapat validálja. Ezeket a hipotéziseket a végén majd megerősítjük, vagy megcáfoljuk. Hogyha megerősítjük a hipotézist, akkor gyakorlatilag felfedeztünk valamilyen fenyegetést, megerősítettünk valamilyen támadást, ezáltal képesek vagyunk annak az elhárítására, az okozott károk felmérésére, és a többi, és a többi. Vagy ha megcáfoljuk, gyakorlatilag azzal is nyerünk, hisz akkor megalapítottuk azt, hogy semmilyen detektációs vagy védelmi rendszer nem jelezte, mély kutatás során szintén nem validáltunk semmilyen ilyesmi tevékenységet, ezáltal a hipotézisenken alapuló felvetést ezt igazából megcáfoltuk. Gyakorlatilag miért is van létjogosultsága ilyen tevékenységnek, miért van létjogosultsága azoknak a technológiáknak, termékeknek, programoknak, amelyek ezt támogatják? Gyakorlatilag itt ugyanúgy, mint szinte minden hasonló jellegű prezentáció elején el kell mondani ezeket az általános, ezek nem felvetések, ezek már tények.
diának az alján láthatóak azok a források, amikből gyakorlatilag ezek az információtöredékek ki lettek extrahálva. Tehát gyakorlatilag egy szofisztikált kibertámadás majdnem 100 napig aktívan észrevétlenül marad. Ez azt jelenti, hogy ha van valamilyen kártékony kód, vagy bot, vagy rossz szándékú támadó humán, gyakorlatilag majdnem 100 napig tud tevékenykedni a rendszerbe, és ez alatt a 100 nap alatt átlag 3 napon belül megemeli a jogosultságait adminisztratív szintre, ami ez, mint tudjuk, gyakorlatilag ami lehetővé tesz majdnem mindenféle hozzáférést. Ami viszont nagyon rossz, hogy az eseteknek még mindig több mint a felébe egy ilyen tevékenység, fenyegetés nem a szervezet által van detektálva, hanem valamilyen harmadik külső fél jelzi ezt. Így gyakorlatilag azt lehet érteni, hogy külső fél jelzi, hogy az internetre néző weboldalaink folyamatosan lehalnak, probléma van vele, stb. És ez indít el egy olyan láncreakció triggert, ami az eset kivizsgálását eredményezi. Ez egy nagyon alapszintű, vagy ilyen kis bugyuta példa volt. Ami viszont még fontos statisztikai adat, hogy egy átlagos IT-biztonsági érettségi szinten lévő vállalatnak, itt értem én azt átlagosnak, hogy van jól beállított periméter, határvédelem, van végpontvédelem, van valamilyen belső IDS rendszer, vannak folyamatok, van dedikált IT-biztonsággal foglalkozó személyzet, még nekik is akár 170 napba telhet gyakorlatilag egy fenyegetésnek a felderítése, és ezután átlag több mint egy hónapba telik ennek a fenyegetésnek az elhárítása, a károk felmérése, és ezt akár egy hónapot is igénybe vehet a teljes visszaállítás. Itt most nem a full backupra kell gondolni, hanem minden, ami egy kritikus folyamathoz, szerverhez, kritikus adattárházhoz tartozik, ennek a visszaállítása, ez sok időt vehet igénybe. Ami még fontos, és ez a kis farkasos kép jól reprezentálja, hogy a rossz indulatú tevékenységnek a 35%-a a szervezeten belülről ered. Itt nem feltétlenül azt kell érteni, hogy ezt szándékosan valamilyenben dolgozó személy okozza, ez lehet gyakorlatilag egy, hát nem tudat hanem az ember tudta nélkül bekövetkezett információszivárgásnak is igazából az eredménye. Magáról a threat hunting folyamatról gyakorlatilag azt érdemes megjegyezni, hogy maga a megközelítése az proaktív. Tehát magát a folyamatot, azt, hogy egy ember elkezdjen ilyen tevékenységet végezni, azt nem reaktívan, hanem gyakorlatilag folyamatába és szánt szándékkal akarva kell elvégezni. Az időablaka pedig retrospektív, azaz historikus adatokból is képesek vagyunk dolgozni. Az adatforrás pedig gyakorlatilag bármilyen ömlesztett adat lehet. Az eseteknek a többségében ez valamilyen rögzített hálózati adatforgalom, naplóbejegyzés, illetve ezekhez kapcsolódó metaadatok, de ilyen adatforrások gyakorlatilag még a kiegészítő CTI feedek is, de ennek a kapcsolódási pontjáról majd egy pár perccel később fogunk beszélni. Többféle megközelítési módja lehet gyakorlatilag egy threat hunting folyamat elindításának. Az első és legalapszintűbb ilyen megközelítés az analitikus mód. Itt analitikus mód alatt értjük azt, hogy van valamilyen eszközünk, például valamilyen Network Behavior Analytics toolunk, van valamilyen User Behavior Analytics toolunk, ami elindít egy olyan triggert, ami segít nekünk a hipotézis felállításában. Tehát nem egy incidens generálódik, hanem valami olyan individuális esemény vagy eseménysorozat keletkezik, ami bennünk gyanút kelt. A következő ilyen lehetséges metódus, ez maga a helyzet felismerés. Ez kicsit helytelenül van angolra átfordítva, de gyakorlatilag ide tartoznak azon intézkedések, értem én itt kockázatértékelés, Cron-Jovels analízis, validált sérülékenységek, mondjuk negyedéves vagy akármilyen rendszeres sérülékenység vizsgálat alapján. Tehát a helyzetfelismerés értem én azt, hogy tudjuk, hogy milyen hiányosságaink vagy lehetőségeink vannak, tehát az infrastruktúránkkal senki nincs jobban tisztában, mint mi magunk, tehát ilyen jelentések, információk alapján mi
képesek vagyunk felmérni annak hiányosságait, és ezen hiányosságok alapján tudunk szintén hipotézist generálni, hogy mi lenne, hogyha. A következő ilyen trigger lehet valamilyen intelligence alapú forrás, azaz CTL, mint Cyber Threat Intelligence Feed. Nagyon sok ilyen nyílt forráskódú, illetve már több gyártó által elérhető termék is van a piacon, melyek gyakorlatilag különböző fenyegetésekhez, támadásokhoz, phishing kampányokhoz, vagy bármilyen káros kiberbiztonsági tevékenységhez kapcsolódó információ megosztó forrás, amikhez mi hozzáférünk, leszűrjük ezt magunknak mondjuk szektorspecifikusan, pénzügyi szektor, létfontosságú rendszerelem, stb. És ez alapján, ha válogatunk, akkor itt a trigger. Erre később fogunk egy jó példát nézni. Gyakorlatilag, ami technikai alapja ezeknek a triggereknek, ezek az IOC-k, vagy Indicators of Compromise, vagy Indicators of Concern dolgok, ezek gyakorlatilag rossz reputációjú IP címek, algoritmus által generált domén, valamilyen hash, de sorolhatnám még, hogy milyen IOC-k léteznek mondjuk egy Threat Intelligence Feedbe. Ami viszont itt ezen felül újdonság, az a TTP kifejezés, TTP, Techniques and Procedure. Ezekre pedig egy nagyon jó keretrendszert kínál a mitre.org-nak az ATCK frameworkje. Ez később ha valaki nem ismerni, akkor ezt később egy linken meg tudja majd tekinteni. Ilyen példa TTP lehet, hogyha mi felderítjük azt, vagy tudjuk észlelni, hogy éppen az infrastruktúránkban egy hálózat, vagy valamilyen host enumeráció zajlik, valamilyen szabályosság alapján, ezt vagy ember manuálisan detektálja, vagy segítségül hív valamilyen toolt, vagy esetleg valamilyen gépi tanulást alkalmazó algoritmust. Ugyanígy TTP lehet ütemzett feladat végrehajtás, valamilyen DLL-nek a beszórása egy másik fájlba, a registry módosítás, de nyilván természetesen ezeket képeseknek kell lenni, hogy ezeket detektáljuk, ehhez el kell gyakorlatilag látni a megfelelő beállításokkal az egyes operációs rendszereket, a logolásokat be kell kapcsolni, a forgalomtükrözést meg kell oldani, ezeket központosítva jól kell szűrni, tudnunk kell ezekkel az adatokkal dolgozni, de tovább menve gyakorlatilag itt akármilyen adatszivárgásra utaló jel is megfelelő lehet nekünk ahhoz, hogy egy trigger legyen a threat hunting folyamatunkban. Ilyen például a DNS, ICMP vagy akármilyen egyéb tunneling, aminek vannak olyan jellemzői, amik alapján ezeket fel lehet ismerni. Például megegyező byte méretek ki és be egy bizonyos meghatározott protokollon. Jó, hát az előbb említettem a mitre.org-nak egy frameworkjét, ezt itt az első lépés alatti linken gyakorlatilag meg lehet tekinteni. Ez egy nagyon jó összefoglaló táblázatot tud nyújtani ezekhez a TTP-khez, és segít nekünk hipotéziseket generálni, illetve a validálásban is valamilyen szinten segítségünkre van. Tehát ha kiválasztottunk például egy TTP-t, hálózati enumeráció, akkor felállítjuk azt a hipotézist, hogy bizony, ha történik ilyen hálózati enumeráció a hálózatunkban, akkor az valamilyen káros folyamatnak az előjele vagy a következménye. Ehhez be kell gyűjtenünk a megfelelő minőségű és mennyiségű adatot. Hát ezt a legegyszerűbben, illetve a leggyakrabban logokból, SIEM-rendszerekből, naplóelemző rendszerekből, illetve magukból a végponti vagy szervernaplókból gyűjtik be a delikvensek, viszont ez mellé egy nagyon jó és gyakorlatilag a legjobb adatforrás az maga a natív hálózati forgalom, azaz a PKP-eknek a gyűjtése, azaz a Packet Capture. Ezekből az ömlesztett információkból a hasznos információkat ki kell szűrni. A kiszűrés az nyilván valamilyen tool, program, szoftver rendszer segítségével történhet, logokra ott vannak a SIEM rendszerek, Packet Capture-re pedig ott vannak az ezeket támogató, illetve indexelő rendszerek. A demo során igazából ilyenről lesz szó, mind open source, mind commercial változatban.
Amennyiben az információkat kiszűrtük, akkor abból már jó esetben össze tudjuk rakni azt, hogy a hipotézisünk valid volt, vagy sem. Hogyha nem volt valid, akkor ugrunk vissza a processznek a második lépésére, és újabb adatokat gyűjtünk, jobban kiszűrjük, és szintén el kell jutnunk több körben addig, hogy ez a hipotézis ez valid, avagy sem. Jó, a megközelítési módra felvázoltam egy pár példát, tehát, mint említettem, analitikus megközelítési mód, metodológia, valamilyen Behavior Analytics eszköz jelez, például valamilyen Network Behavior Analytics eszköz, amik általában nem natív hálózati forgalomból, hanem NetFlow-ból dolgoznak. A helyzetfelismerésen alapulót szintén már említettem, kockázatelemzés, Cron-Gilles analízis kihozza, hogy a legkritikusabb internetre néző eszközünk javít, hatatlan, sérülékenységgel rendelkezik, ezáltal ott van egy támadási vektor, egy felület nem bárki számára, de ennek az információnak a birtokában van, hogy nálunk ilyen hiányosság, sérülékenység van, az, ha nem is könnyen, de ki tudja valamilyen szinten aknázni, és nekünk igazából ezt a tevékenységet kell a threat hunting során lemodellezni, illetve validálni ezt a biztonsági rést. Amennyiben egy ilyen biztonsági rést sikerrel validálunk, onnantól kezdve már értelmet nyer maga a historikus elemzés, azaz időségben visszamenő adatokból meg kell állapítanunk, hogy gyakorlatilag például ennek a sérülékenységnek a kiaknázása megtörtént mondjuk egy héttel ezelőtt, vagy egy hónappal ezelőtt, vagy akár több hónapra visszamenőleg. Éveket nem mondok, mert bődületes nem is számítási teljesítmény, hanem tárhelyigény, amit egy ilyen historikus elemzőeszköz fel tud emészteni. A következő Threat Intelligence alapú megközelítés, tehát mint mondtam, CTI forrásokból leszűrjük, hogy megjelenik valamilyen új támadássorozat, egy malware kampány, ami például a mi szervezetünk szektorát érinti, és kíváncsiak vagyunk arra, hogy ez nálunk megtörtént-e valamikor. Mivel már látjuk ezt egy CTI adatbázisba, ez azt eredményezi, hogy egy ilyen támadássorozatnak a lehető legtöbb tulajdonságával, paraméterével rendelkezünk, amikre a megfelelő szűréseket el tudjuk végezni, mind a PCAP-be, mind a logban. Ilyen források gyakorlatilag például az Open Threat Exchange, vagy bármilyen ISAC-nek, ilyen Information Sharing Analytics Centernek a megosztásai. Tehát itt vannak ilyen IOC paraméterek, és gyakorlatilag, hogyha ez nem elég, akkor elővesszük a TTP-ket, és ezeket összepasszintjuk. Itt a forrás nem látszik, de gyakorlatilag ez a feje lefelé állított piramis, ez a Sense Institute-nak egy ilyen tanulmányából került ki extrahálásra. Tehát ez gyakorlatilag bemutatja azt, hogy egy ilyen threat hunting miként tud fejlődni egy szervezet életében, és hogy gyakorlatilag ezeknek milyen ismérvei vannak. Tehát a legalapabb szintű threat hunting vagy threat hunting tevékenységhez hozzájáruló dolog, hogyha bizonyos rendszerekből kapunk automatizált vagy részben automatizált információkat. Egy következő szinten ezeket az információkat, hogyha kibővítjük CTI feedekkel, illetve manuális eseti adatgyűjtéssel, az már egy újabb szintet eredményez. Egy viszonylag begyakorolt, érettebb folyamat során már nemzetközi vagy mások által használt jó praktikákat követünk, és gyakorlatilag ennek egy magasabb szintje az, amikor az szervezetünkre vonatkozó saját procedúrákat dolgozunk ki, és gyakorlatilag ez a threat hunting folyamat, ez napi rutinszerű, illetve minden adatgyűjtési processzhez társul valami folyamat. A legmagasabb és szinte elérhetetlen kategória az, amikor minden analízis automatizált. Jó, még maga a példa hipotézisek előtt engedjétek meg, hogy kicsit visszanézzek a GoToWebinarra, és jó, nem jött új résztvevő, szóval akkor folytatjuk is.
Tehát, hogy megértsük és lássuk, hogy tudunk egy ilyet felépíteni. Tehát ha nézzük a köztudatba elterjedt Cyber Kill Chain-t és annak a második, a lateral movement, illetve a következő execution részét, milyen hipotézist tudunk generálni. Tehát gyakorlatilag feltételezzük azt, hogy észrevétlenül valamilyen támadó a rendszerünkbe különböző jogosultságokat felhasználó accountokat szerzett, és gyakorlatilag a legit usernek a tevékenységeihez mérten van egy kis eltérés az ő tevékenységébe, tehát gyakorlatilag tűt keresünk a színakazalba. Ahhoz, hogy ezt hogy fogjuk megtalálni, gyakorlatilag föl van vázolva, hogy nézzünk körbe a logokba, nézzünk végig user neveket, IP címeket, ki honnan, mikor lépett be, milyen hostokról, illetve magát az időablakokat, hogy ezek mikor történtek, és ajánlás filterbe, hogy hasonlítsuk össze gyakorlatilag a user autentikációs eventeket egy ilyen baseline-nal. Ez ugye a manuális processz, erre, hogyha fel vagyunk készülve, az azt jelenti, hogy van valamilyen UBA, User Behavior Analytics eszközünk, ami gyakorlatilag ezt megteszi helyettünk. Tehát a hipotézist azt vagy egy ilyen rendszernek a jelzése triggereli, vagy egy ilyen rendszer nélkül mi magunk képezzük le ezt a hipotézist. Gyakorlatilag egy ilyen másik dolog az lehet, hogy a rendszerben már egy ideje bent lévő támadó vagy kártékony kód gyakorlatilag ugyanazokat a programokat, beépülő modulokat, Windows beépülő modulokat, folyamatokat használja, mint valamilyen legit user, viszont a különbség az az, hogy ezt időbeli lefolyásba máskor csinálja. Gyakorlatilag erre a tevékenység az jól látható itt, hogy milyen folyamatokat kell végignézzünk. És igazából a korábban megmutatott Mitre által felállított frameworkbe ilyenből több tízes százas nagyságrendű dolog áll rendelkezésre, ami nagyon jó kiindulási alap tud lenni. Az, hogy ez mitől lesz historikus, hát gyakorlatilag az, hogy minden adatot elteszünk időben addig, ameddig csak lehet. A legcélszerűbb az maga a full packet capture, tehát nagyon jó idézet, hogy pick-up-eld, vagy meg se történt, hát ennek még igazat is tudok gyakorlatilag adni, hisz előfordult olyan eset, hogy valamilyen kártékony kód egy fájlon keresztül bejut a hálózatunkba, az ott elindít valamilyen folyamatot, rejtőzködik, de maga a fájl, ami ezt triggerelte, ez eltűnik. Viszont, hogyha magáról a végpontról eltűnik, akkor ez igazából a pick-up-ben még megmarad, és hogy könnyebben, hol nehezebben, tehát nehezebben mondjuk egy SSL-lel titkosított adaforgalom esetében, de ezek a fájlok, például e-mail csatolmányok makrói által letöltött executable-ök visszaállíthatóak. Ennek egy kicsit alacsonyabb szintje, amikor gyakorlatilag eseti jelleggel triggerelve csináljuk a packet capture-t, de már az gyakorlatilag az is nagyon jó, viszont optimalizálja az erőforrás igényét egy ilyen eszköznek vagy szoftvernek. Tehát itt eseti értem azt, hogy van valamilyen MBA rendszerünk, ami egyébként nem full packet capture-re van kitalálva, de van ilyen funkcionalitása. Tehát amint az valamilyen beépített szabályrendszer, vagy egy általunk felállított szabály alapján triggerel, akkor elindítja magát ezt a packet capture-t, és az tart x ideig. Ebben a packet capture-ben nagyon hasznos információk lehetnek, hogyha vissza kell, vagy modellezni kell valamilyen káros folyamatot, vagy támadást. Amennyiben nem áll rendelkezésre ilyen full packet capture, akkor az alatt célszerű a már korábban említett UBA vagy MBA eszköznek a használata, ami igazából a hálózati eszközök által generált NetFlow-ból dolgozik, vagy natív L2 forgalom alapján, de igazából abból is lehet flow-t generálni. Igen, itt megjegyezhetjük azt, hogy NetFlow nincsen benne payload, viszont különböző algoritmusok nagyon jó triggerek lehetnek ahhoz, hogy el tudjunk indulni egy ilyen threat huntingos úton. Ami meg igazából elterjedt, meg sok minden nem kell most itt ebben a webinárban beszélni, ezek a naplófájlok, meg a SIEM rendszerek, mert ezekből igazából már Dunát lehet rekeszteni.
Egy pillanat. És tovább is lépünk. Jó. Bocsánat, egy kis technikai segítség kellett egy úriembernek. Jó, tehát magához a full pickup követelményeihez visszatérve, korábban említettem, hogy nagyon nagy az erőforrás igénye. Hát ez gyakorlatilag így van. Tehát nézzük meg, hogy mi szükséges ahhoz, hogy hatékonyan tudjunk historikusan visszakeresni adatokat, mind hálózati forgalomba, vagy log szinten. Aki már implementált vagy használ valamilyen logelemzős IAM rendszert, az jól tudja, hogy egy ilyen big data elemző, tároló alkalmazás esetében a bottleneck az mindig a storage, illetve a storage-nak a teljesítménye. Vagy esetenként a memória. Egy ilyen full pickup-os applikáció esetében itt maga a tárhelynek a mérete az, amit jól kell megválasztani. De mi is kell hozzá? Tehát kell valamilyen szoftver, ami ezeket a PKP-ket magába elrakja. Ehhez kell valamilyen olyan adatbázis, ami ezeknek a PKP-knek a metaadatait el tudja indexelni, és lehetővé teszi azt, hogy ebbe vissza tudjunk hatékonyan keresni. Ilyen nyílt forráskódú alkalmazás, amit egyébként nagyon sok nagy gyártó is használ, nem alkalmazás, bocsánat, hanem adatbázis motor, az Elasticsearch. Emellé kell társítani a megfelelő számítási teljesítményt, illetve a hardware-t. Számolnunk kell azzal, hogy nagyon sok és gyors tárhelyre lesz szükségünk. Itt a gyors alatt nem feltétlen értek én még most SSD-t, de valamilyen gyors, jó HDD-kkel rendelkező RAID tömb az elengedhetetlen. Hogyha magát a PCAP-nek a tárolását és abból szeretnénk is adatokat visszaállítani, visszanyerni, akkor gyakorlatilag még több tárhelyre van szükségünk, de vannak olyan esetek, amikor ez igazából még azt mondom, hogy meg is éri. Itt van egy példa a Capture eszköz, gyakorlatilag manapság ez a 64-96 GB RAM, ez nem egy valami egetrengető mennyiség, ami viszont itt feltűnhet és lényegesebb, az maga a tárhely igénye. Tehát, hogyha megnézzük itt ezt az alsó számolást, ez egy ilyen nagyon átlag, tehát ha azt vesszük, hogy 1 gigabit per szekundumnyi adatforgalomnak az eltárolása gyakorlatilag mondjuk egy napra az 11 terabájtot eredményez, hogyha ezt 7 napig szeretnénk tárolni, akkor gyakorlatilag 77 terabájtnyi helyre van szükségünk, és ez csak magának a PCAP-nek a tárolását jelenti. Emellé kell rakni magát az adatbázis motort, ami az indexelést elvégzi, ennek szerencsére valamennyivel kevesebb a tárhely igénye. Ezt igazából a PCAP-et azt tapasztalati úton tudjuk igazából megállapítani, hogy nagyjából 11 terabájt, az Elasticsearch, mint adatbázis motorhoz pedig igazából gyártói ajánlás áll rendelkezésre, ott ez a mennyiség, ez 5. része a PCAP-hez képest, tehát hogyha hatékonyan szeretnénk, vagyis nem hatékonyan, mert ez a hatékonyságot még nem feltétlenül eredményezi, de egy hétre menőleg szeretnénk visszakeresni egy olyan hálózatnak az adataiba, ami folyamatosan gigabit per szekundummal jár a hét során, ahhoz gyakorlatilag majdnem 80 terabájtnyi tárhelyre van szükségünk. De igazából tehát gyakorlatilag ennek az átlagnak kell lennie, hogyha itt most 10 megabitről beszélünk, akkor nyilván ez jóval kevesebb lesz. Jó, gyakorlatilag ide ebbe a részbe akkor terveztem a technikai bemutatót, és akkor én át is váltanék igazából. Tehát a következőbe egy MBA eszköznek gyakorlatilag az eseményeit látjuk. Ezt az eszközt Flowmonnak hívják. Gyakorlatilag egy olyan szkenáriót kell most elképzelni, hogy a hipotézisünket azt triggerelte, hogy mondjuk valaki az üzemeltetési csapatból, vagy aki ezt az alkalmazást használja, látja, hogy valamilyen, már csak a grafikon alapján látja, hogy valamilyen anomália van a rendszerben. Ezen belül nyilván ezeknek a részleteit meg kell ismerni, hogyha
végig szaladunk rajta, akkor gyakorlatilag nézzük azt, hogy ezt miért nevezzük historikusnak. Hát azért, mert a jelenlegi időponthoz korábbi adatokat keresünk. A keresést azt nyilván rendszere válogatja. Itt most az a lényeg, hogy eljussunk valami olyan adatig, ami triggereli nekünk azt, hogy hipotézist állítsunk fel. Amint a rendszer betölt, gyakorlatilag egy operációs nézetből átváltottunk egy biztonsági nézetre, a biztonsági nézeten belül a rendszer által generált jelzéseket végignézzük, és itt miket látunk? Hát gyakorlatilag nagyon sok a piros riasztás, de ez még önmagában nem elég, és látjuk, hogy a piros riasztások az valamilyen periodicitást követnek, tehát választunk ki belőle egyet. Itt valamilyen anomália van a DNS hálózatban, ez még nem enged következtetni pontosabban semmire. Hát nézzük meg, hogy az micsoda. Hát gyakorlatilag ismeretlen DNS szerverhez történt csatlakozás. Jó, menjünk tovább. Mivel láttuk, azért létrehoztunk egy olyan nézetet, ami csak magára ezekre a DNS-es problémákra fókuszál, de ez még nem feltétlenül IT-biztonsági probléma. Amint lenyitjuk, hogy látjuk, hogy a hálózatunkon belül több host is ilyet generál, benne van egy belső DNS szerver, illetve benne van egy ismeretlen DNS szerver. Tehát se Google, se IBM, se semmi. Azaz, itt már el tudunk indulni egy olyan irányba, hogy húha, hát ott azon a IP címen, azon a DNS-en ott valami folyik. Nem tudjuk, hogy még micsoda, ezt meg kell nézzük. De előtte kíváncsiak vagyunk arra, hogy ez még korábban előfordult-e, és gyakorlatilag igen, a grafikonból jól látszik, de most egyelőre nekünk ez a szoftver csak magát a triggert adja. Ezen belül, ha visszanézzünk egy korábbi időpontot, akkor látjuk, hogy abban is voltak érintett hostok, megnézzük a másik korábbi időpontot. És ott igazából az eseményeknek a száma az egy helyett ott már 9-re nőtt, tehát hát láthatjuk azt, hogy itt gyakorlatilag több valamilyen minőségű, mennyiségű kérés egy ismeretlen DNS szerver felé ment ki, bár az ismeretlen DNS szerver mellett ott van egy megbízható másik doménnév kiszolgáló és a 999, ami az IBM-nek a secure kiszolgálója. És például ez egy olyan eszköz, ami igazából erre az eseti PKP rögzítésre képes, tehát megoldható lenne az, hogy van egy ilyen triggerünk, akkor elindul a rögzítés, és akkor ezekből a PKP adatokból dolgozunk, de mi most egy másik toolt, a Moloch nevezetű open source eszközt használjuk. Gyakorlatilag maga ez a szoftver vagy bundle azt a funkcionalitást testesíti meg, amit itt korábban bemutattam hardware igény szinten, tehát gyakorlatilag elrakja a hálózati forgalomból a PKP-et úgy, ahogy van. Nyilván szűrőszabályokkal lehet finomítani, hogy ne teljen be azonnal mondjuk fél meg 1 tera tárhely, illetve ez mellé még nyújt egy Elasticsearch adatbázist, amit egy webes felületen tudunk keresni. Ennek például egy nagy előnye az, hogy nem csak keresésre jó, hanem a keresés alapján visszadott eredményeket ismét ki tudja rakni egy PKP-be, amivel aztán már tovább tudunk dolgozni, például vissza tudjuk játszani egy EDS-sel szemben. Tehát akár egy újonnan kijött EDS szignatúrára meg tudjuk mondani, hogy egy héttel ezelőtt mondjuk ez nálunk triggerelte volna valamit, de akkor az még zero day volt, most már ismert volt, és validálni tudjuk azt, hogy például nálunk egy Threat Intelligence Feed által jelzett malware kampány, amihez már rendelkezésre állnak a Snortos, Suricátás, EDS szignatúrák, azokra nálunk nem triggerelt az elmúlt időszakban, tehát megnyugodhatunk jó esetben, hogy nálunk nem volt ilyen tevékenység.
Gyakorlatilag ebbe a toolba egy Wireshark-szerűen lehet keresni, ugyanazt a filterezési, paraméterezési rendszert használja, visszakeresünk benne időben. Megnézzük az érintett IP cím mit csinált. Hát igen, jól látjuk, hogy ott van az az ismeretlen, az előző szoftverbe DNS szervernek beállított IP cím, és azon ilyen random karakterekből álló, hát ezek a DNS kérések mennek egy igazából legit létező domén felé, viszont a hozzácsatolt subdomén az igazából gyakorlatilag semmit mondó, viszont meg tudjuk benne figyelni azt, hogy a kéréseknek a hossza ugyanolyan hexadecimális értékekből áll, és igazából gyakorlatilag a DNS-be szabványosított pakett nagyságnak a többszöröse. Ezáltal igazából a hipotézis még jobban tud finomulni, és itt már azt állítjuk, hogy itt a DNS forgalmon belül valamilyen adatcsere történik, azaz valamilyen DNS tunneling. Itt még nem tudjuk azt, hogy ez a tunnel valamilyen clear textet használ-e, vagy tunnelen belül még megint tunnelezik valaki, és mondjuk itt egy SSH kapcsolatot, viszont meg tudjuk nézni. Tehát lépjünk is tovább a következő esetre, ami azt csináljuk, hogy gyakorlatilag a letöltött pakit capture-t visszajátsszuk, és megnézzük, hogy hogyan fut le. És itt látjuk, hogy igazából ugyanazon a szabályosság szerint, tehát maga a paket, illetve a PCAP az nem sérül, ugyanazt a szabályosságot követve vissza lehet játszani, tehát ezért is egy nagyon jó forrás. Igazából egy basic szűréssel előállítjuk azt az adatot, ami a szabályosságot követi, ezeket a hexadecimális stringeknek a halmazát, és fogunk valamilyen toolt, ami igazából ilyen hexadecimális értékeket konvertál binárissá, fájlá. Ez igazából egy natív Linuxos eszköz, és mi azt feltételezzük, hogy ebből az adatfolyamból valamilyen fájlt mi vissza fogunk tudni állítani. Oké, most gyakorlatilag ez a PCAP ezzel az adattartalommal visszajátszásra kerül, és a megfelelő szűrőszabály szerint levágjuk a subdomaint, ott marad a string, és kirakjuk egy valamilyen kiterjesztett fájlba. Hát ez még fut, és igen, ott látjuk, hogy beleírt 7062 paketnyi adatot ebbe a recovered.file-ba. Igen, a fájl létrejött. Igazából akkor nézzük meg, hogy ebből valami értelmeset ki lehet-e hozni. A fájl parancs megmondja, hát igen, ez gyakorlatilag nem titkosított csatornán ment, ez egy PDF dokumentum, tehát éppen a belső kis adatszivárogtatónk a legelső tutoriált látta mondjuk a Google-be, és gyakorlatilag DNS kéréseknek álcázott adatok vagy töredékekkel próbált meg kijuttatni valamilyen állományt. Jó esetben, hogyha sikerült, akkor egy PDF-et tudtunk ebből kigenerálni, vagyis nem pontosan kigenerálni, hanem létrehozni. Akkor kicsit visszatérek ide. Tehát maga a fájl a headerje szerint egy PDF lett, ez még nem jelenti azt, hogy ebben van valami olvasható tartalom is. Tehát tudjuk, hogy a DNS UDP-n keresztül kommunikál, lehetnek eldobott csomagok, nem feltétlen küldődik újra minden, tehát bekövetkezhet adatvesztés. De hogyha ezt nézzük, akkor gyakorlatilag a PDF-re jellemző objektum, meg datastream az már van benne. Tehát, hogyha megnéznénk valamilyen PDF olvasóval, akkor jó esetben hozzájutnánk valamilyen adathoz. Egyébként ebből a fajta tunnelingből elég nehéz az adatot visszaadni pontosan, de
command line toolokkal, azt mondom, hogy command line toolokkal olvasható adatokat tudunk visszanyerni. Tehát például ilyen adatszivárgás, adatszivárogtatás esetén meg tudjuk állapítani azt, hogy milyen jellegű adat is volt az, ami kiment a hálózatunkból. És akkor még egy DNS replay. Gyakorlatilag nézzük a DNS replay-t. Még egy kis időt kell várni, mire betöltés megjelenik a streamben. Gyakorlatilag, igen. Jó, tehát a következő videón igazából az lenne, ahogy a TCP Replay nevezetű Linuxos toolról ezek a pakitok vissza vannak játszva a hálózatba, és gyakorlatilag az a port, amin a gép, ami visszajátszik, ki van tükrözve, egy span vagy mirror porton pedig hallgatnak a megfelelő eszközök, valamilyen flow monitorozó, valamilyen packet capture eszköz, és a többi, és a többi. Akkor tovább lépek igazából, majd később, hogyha visszatöltött a stream, akkor meglátjuk, hogy az hogy is alakult ki. De nézzünk egy másik szkenáriót. Itt ebben a másik szkenárióban mondjuk azt, hogy nézegetjük a Threat Intelligence forrásokat, és kiszúrja a szemünket valamilyen malware kampány. Igazából ez egy nagyon régi bankokat, illetve netbankokat érintő trójai volt, Dridex nevezetű, és gyakorlatilag itt azt mondjuk, hogy mi mondjuk valamilyen pénzügyi szervezet vagyunk, tartunk attól, hogy ez a trójai minket is annó betalált, mikor még Zero Day volt, tehát nem volt ismert. Ezért a Indicators of Compromise-ai alapján képesek vagyunk kereséseket összerakni a historikus adatainkon. És akkor mit is teszünk? Most ebbe a példába, ami itt elindul, itt gyakorlatilag kiválasztunk egy dedikált hostot a hálózaton. Nyilván lehetünk kíváncsiak egy egész hálózati tartományra, valamilyen subnetre, VLAN-ra, bármi, de az egyszerűség kedvéért most csak egy dedikált IP címet választunk ki, és hozzárakjuk azt az időintervallumot, range-et, amire szeretnénk keresni. Tehát a demo környezet nem teszi lehetővé igazából nagyon sok hétre visszamenőleges adatnak a tárolását, de gyakorlatilag a lehetőség az igazából megvan, tehát ilyen pár 10 megabitnyi, meg 100 megabitnyi forgalmat akár több hónapra is el lehet rakni, akár egy ilyen open source rendszerrel, akár egy ilyen gyári dobozos termékkel, mint például a Vector Networks-nek a Cognito terméke, ami a recall kiegészítésre hasonlóan ezt a funkcionalitást teszi lehetővé. Jó, tehát váltogatjuk nézet, megnézzük, hogy mennyi adatforgalom volt, stb. És szintén megint letöltjük a PKP-et. Erre vannak egyébként automatizált toolok, hogy ne kelljen letölteni és egy másik toolba, mondjuk TCP Replay-be visszarakni, de ahhoz, hogy lássuk magát a processz meg a validálásnak a menetét, ez egy nagyon jó kiindulási alap. Jó, tehát megvan a packet capture-ünk, látjuk, hogy van egy IP címünk egy hálózaton, ami kikommunikál. Egyrészt DNS-en saját maga, az igazából irreleváns, viszont van ott két publikus IP cím, ez még nem feltétlenül jelent bármit is. Viszont validáljuk azt, hogy ez ne is jelentsen semmit. Igazából az előző videóban nem láttuk, de igazából ugyanúgy ez a TCP Replay-jel lefuttatjuk a kiextrahált PKP-et, ez kikerül a hálózatunkba, megmondja, hogy mennyi adatbájtot írt ki, tehát sikeresnek minősítjük, és akkor utána
Gyakorlatilag, hogyha van valamilyen IDS rendszerünk, mondjuk egy open source CM rendszerünk valamilyen IDS funkcionalitással, akkor ha minden jól megy, a lefuttatott PCAP alapján, hogyha megnézzük az időbélyeget, akkor frissítsük be. Tehát igazából most ezen a videón az látszik, hogy működik az IDS, vannak triggerek, jelzések, viszont frissítsük be, és nézzük meg, hogy mit találtunk. Ha találtunk valamit, de biztos, hogy találunk. Na, friss. Itt a feldolgozásra kicsit kellett várni. Befrissítettük, és gyakorlatilag azt látjuk, hogy ott abból az egyik IP címből gyakorlatilag az újonnan berakott IDS szignatúránkra volt triggerelő forgalom, és lapozzunk, több angleres forgalom volt, volt egy sérülékeny Adobe Flash, Dridex, Angler Exploit Kit. Tehát gyakorlatilag itt ez egy olyan szkenárió, amikor a félelmünk beigazolódik, és nagyjából még vissza is tudjuk modellezni azt, hogy mi történt. Egy phishing activity-vel jelzett IP címről bejött valami e-mail, abba volt egy csatolmány, az kihasználta a sérülékeny Adobe Flash-nek a sérülékenységét, és így az Angler Exploit Kiten keresztül maga ez a Dridex Banking Trojan be tudott jutni a rendszerünkbe. Tehát ez régebben igazából ez egy szofisztikált támadás volt évekkel ezelőtt, pont aminek a detektálásáról gyakorlatilag a threat hunting is szólna, de ez most már szerencsére így detektálható. Tehát ilyen szkenáriókat gyakorlatilag játszhatnánk reggeltől estig, igazából biztos, hogy lenne találat. És hogyha egy másik IDS nézzünk, tehát nem egy ilyen nyílt forráskódus IAM rendszert, hanem mondjuk nézzünk egy Security Oniont, és ott is gyakorlatilag ezt a lejátszást megtesszük, ugyanúgy a PCAP-et visszarakjuk, akkor itt igazából látszik, hogy milyen IDS szignatúrák triggerelnek. Szignatúrákban lehet különbség, de jól látszik az, hogy korábbról elrakott PCAP-öt előveszünk, adatokat előveszünk, visszajátszuk, és látjuk, hogy mi van ott. Nyilván a leégett házat már nem nagyon locsoljuk, de a következőkben hasonló jellegű kaliberű fenyegetésekkel szemben fel tudunk készülni, illetve a támadásokat képesek vagyunk elhárítani. Akkor még az, hogy egy másik jó funkcionalitását, vagy igazából használható dolgot megmutassa, szintén elővesszük a historikus tárolónkat, és megnézzük, hogy ott a fönt beírt publikus IP címfele milyen forgalom volt. Látjuk, hogy itt például van egy 21-es, egy FTP port. Igen, ez még mindig clear textes forgalomról beszélünk, viszont ami itt is jó, hogy a PCAP az igazából valid, és benne van minden olyan adat, ami átvándorolt a hálózaton, nincsen benne veszteség. Legalábbis ebbe a típusú rögzítésben most nincsen veszteség. Jó, maga ez a Network Miner egy igazából mondhatni egy ilyen kis forenzik tool, van belőle ingyenes, van belőle fizetés, az ingyenes változata is nagyon jól használható. És ami jó, hogy adatfolyamból képes visszaállítani fájlokat. Van egy limitált nagyságrendű protokoll, tehát IMAP, SMTP, FTP, HTTP, stb., amikből képes igazából komolyabb közbenjárás vagy komolyabb turkálás nélkül fájlokat visszaállítani.
amiben azt látjuk most, hogy a visszaállított fájl, tehát hogyha visszarakom kicsit az elejére, akkor látszik, hogy van benne egy ilyen steal your credentials.exe, jó, azt mi írtuk be igazából a címét, de exe kiterjesztési futhatható állományt állítottunk vissza Packet Capture-ből. Ez már az érintett végponton nem feltétlen található meg, ennek logokban nyomai a végponton nem feltétlenül vannak jelen, SIEM rendszerben, logelemzőben, logtárolóban ott jelen lehetnek, viszont már magát a hunting tevékenységet igazából tudjuk folytatni, hisz egy egyszerű vírustotálos ellenőrzéssel meg tudjuk mondatni azt, hogy ez a fájl ez valami legit volt, vagy tartalmazott-e valamilyen kártékony kódot, és hát igen, tartalmazott kártékony kódot, ami 70 vírus kergetőből csak 11 által lett detektálva, ami azért egy egész rossz arány. És igazából itt maga az, hogy ez egy ilyen statisztikát mutat, ez igazából egy ilyen támadásnak a szofisztikáltságát hivatott mutatni. Tehát azért tényleg így 1:7 arányban az még akár egy komolyabb infrán is át tud jutni. Jó. Jó, és ahogy nézem, az idő az gyakorlatilag elérte a tervezett időpontot. Szeretném kérni akkor, hogy akinek van valamilyen kérdése, az kérem akkor csatlakozzon vissza majd a GoToMeetingre, és akkor nézzük meg azt, hogy gyakorlatilag most milyen szkenáriókat mutattunk igazából be. Gyakorlatilag volt hálózati protokoll anomália felismerése NetFlow-ból. Ez triggerelt egy olyan hipotézist, hogy itt valamilyen adatfolyam, adatszivárgás volt korábban a hálózatban, ezt validáltuk, találtunk adatot. Volt példa malware fertőzésre, amit szintén historikusan Packet Capture-ből állítottunk elő, illetve most itt a listában nincsen, de gyakorlatilag IDS szignatúrával validáltunk igazából korábbi támadást a hálózaton. Jó, igazából most ezt a DNS-es részt ezt nem feltétlen PK-ba, ez például, hogyha a DNS debug log be van kapcsolva egy rendszerbe, és igazából ez el van logolva valamilyen tároló alkalmatosságba, igazából nem csak PK-ből, de például ezt a fajta tunnelinget logból is simán vissza lehetett volna állítani, hisz clear text. Az, hogyha már ezen a tunnelen belül valamilyen SSH vagy SSL-lel titkosított dolog van folyamatban, azt nehezebb vagy szinte lehetetlen kibontani, viszont egyébként vannak olyan esetek, amikor ebből a Packet Capture-ben nyilván a tanúsítványoknak a birtokában vissza lehet állítani igazából forgalmat, vissza lehet nyerni a payloadot. Magában a szkenáriókban a Security Onion-t használtuk, a Network Miner-t használtuk, a Moloch-ot használtuk, az OSSIM-nak az IDS funkcionalitását használtuk, ami igazából egy szurikáta alapú IDS, és amivel validáltunk, az még TCP replay volt, illetve TCP dump, ezek hagyományos Linuxos toolok elérhetőek szinte minden disztribúcióban, hanem is alapértelmezetten installálva, de repozitóriból föl lehet tenni. Illetve még volt szó magáról a Flowmonról, mint gyári termék, ami képes igazából hálózati anomália detektálásra és eseti backup rögzítésre, illetve még volt szó magáról a Vectra Cognitorról és Recalról, ami igazából egy komplett threat hunting platformot kínál, felvértezve mindenféle mesterséges intelligenciás algoritmussal, illetve gépi tanulással.